Sziasztok, én Geri vagyok, és egy új YouTube csatornát indítok, amelyben lesznek új videók, gameplayek és mindenféle horroros, játékos jókat tudok írni, elég valamit. Aztán lesz mindenféle ilyen animés beszélgetések, meg most nem kell elítélni, nem csak arról lesz szó, lesznek vlogok, meg mindenféle live-ok. Ugye elkezdem az új csatornát, és beszerettem volna mutatkozni, hogyha lesz rám igény, szeretnék csak videóimat, akkor iratkozzatok fel, ez nekem ilyen visszajelzés, hogy szeretnétek-e vagy nem. Csak ennyit szerettem volna, előre is viszont látásra, sziasztok, és köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel.